Most keresztbe kilógva. Magyar paraszt keresztbe az úton. Mindegyik szabálytalanul, irányjelző sincs. Kressz tanfolyam. Szemközti sávból beparkol. Jelzés persze semmi. Jobb kész szabály. Kapitány és csapata. Nem fér be az udvarra. Szépen záróvonalon át beparkoltunk. Dagadt szőke sétál az úttest közepén. Alul üttünk. Ott a megállni tilos tábla, a kereszteződésre zavarja a parasztot. Szép nagy magyar paraszt!